Éjszakában nyúló próbák sora áll azok mögött, akik részt vettek adácson az idén 25. alkalommal megszervezett országos falusi színjátszó találkozón. A jubileumát ünneplő háromnapos esemény egyben a 13. Kárpát-medencei színjátszó találkozó is volt, amelyre közel s távolról érkeztek csoportok. A vendégeket népviseletbe öltözött fiatalok tánca köszöntötte. Kultúráról van szó, a magyar nyelvről van szó, néphagyományainkról van szó, rengeteg fellépő, jó zsűri, jó közönség, nagy taps, és hát mindannyian együtt örülünk. Ez a háromnapos ünnep hosszú ideje kerül megrendezésre, minden év őszén, és már mindenki úgy számol rá, számít rá. Egyre többen jelentkeznek, lassan kinőjük a kultúrháznak a falait. Én gratulálok az étásoknak, köszönöm szépen a szervezést, és egy nagyon jó programot kívánok erre a hétvégére is. A hagyományosan megrendezett színjátszó találkozóra a Magyar Színjátékos Szövetség szakmai támogatásával azon magyar nyelven játszó amatőr színjátszó csoportokat várják az egész Kárpát-medencéből, amelyek falvakban működnek és többnyire a helyi közönségnek játszanak. Az önként létrejött színjátszó csoportok ékes szóló magyar nyelven adták elő a műveket a zsűri és a közönség szórakoztatására. Érkeztek határon innen és határon túli szereplők is. Ez mindenkinek nagyon jó, itt a falu lakosságának is, hogy egy évben egyszer ilyet meg tudunk szervezni. Az Éta Kulturális Egyesület és Szabó Zsolt képviselő segítségével jött ez létre, és nem természetesen a falunak a vezetősége is ugyanígy nagy részt vállalt ez az egészben. A találkozón Adács polgármestere a község fennállásának idén megünnepelt 700. évfordulója alkalmából alapított Adács emlékplakettet adományozott Kari Józsefnek, aki több évtizedes munkásság alatt sokat tett Heves megye közművelődéséért. A Magyar Művelődési Intézet vezető szakembereként jó tanácsokkal segítette az Éta Kulturális Egyesület munkáját e fesztivál megszervezésében is.